Érted, oda mentem, azt mondja, megyek haza. Hát mondom, jó van. Azt akkor mondom, de város annyi. Hát jó van, azt mondja, várjon engem, meg várod az anyám. Mondom, hát de ez nagyon fontos dolog. Azt mondja, nekem anyámnak fontosabb dolog nincsen. Hát jó van, mondom, akkor nem engedlek el addig, ameddig nem jössz. Hát jó van, akkor megvárjuk anyámat. Hát jó van, mondom. Várjuk meg anyádat, azt akkor fogom, várok 10 percet, azt az érted, várja anyját, jó van. Aztán jött egy disznó, azt akkor megjöttem be, azt mondja, ott van anyám. Azt akkor gyors visszafordultam, csak úgy rohantam, mert már megijedtem, azt hittem, hogy sarkamra harap, azt akkor. Azt akkor jöttem, azt most itt vagyok, na. Itt látjátok? Folytasd! Hát, és akkor így volt. Most valahol ott lehet az anyjával sétálok be a városba. Veszik a gesztenyét. Azt akkor anyjának kérik majd külön a disznótápot. Úgyhogy gyere, fogok majd szórakozni, tudod. Folytasd! Azt akkor ennyivel tovább már nem tudom, ennyi volt, azt akkor már jöttem vissza, mert nem a vége, na. De